Családi bringatúra a Via Transilvanicán. Marosvécstől Besztercéig. Sziasztok! Mivel a Via Transilvanicán már 1000 kilométert megtettem egyedül, ezért arra gondoltam, hogy most a családomat is bevonjam ebbe a kis kalandba. Így a páromat és kisfiamat meggyőztem, hogy velem tartsanak, és menjünk el vonattal Marosvécsre, onnan pedig biciklizünk át Besztercére. Mindössze 3 nap alatt. Nem kellett sokat tekernünk, és a fák közül előbukkant az impozás kemény kastély. Hatalmas szerencsénk volt. A tulajdonos Géza mutatta be nekünk a birtokot. Lenyűgöző látni, hogyan hozott létre önerőből ilyen csodás, korhű szobákat. Az épület remek állapotban van. A gondozott kert pedig tökéletes hely volt egy kis pihenésre. Utunk varázslatos erdőkön és mezőkön vezetett tovább. Mire a nap a horizont felé hajlott, megérkeztünk Bátos határába, a domboldalon elterülő Liliák szőlőbirtokra. A zöldellő szőlőtőkék között gurulni fantasztikus élmény volt. Ez volt a mai nap utolsó, jól megérdemelt ereszkedése. Bátoson meglátogattuk a falu szimbólumát, a 14. századi evangélikus erőtemplom. A lenyűgöző műemlék egykor komoly védelmi funkciót látott el. A második napon újult erővel pattanunk nyeregbe. A kisfiam már alig várta az indulást. Az első ülésből csak úgy zúgta nekünk, hogy... Gyönyörű erdei utakon és hullámzó dombokon át tekertünk a Sajopos-mosi Teleki kastélyig. Hétfő lévén a csendes, nemrég gyönyörűen felújított barokk birtokot szinte teljesen magunknak tudhattuk. A kastélykert azonban egy igazi, élő legendát rejt, egy monumentális, több mint 600 éves kocsányos tölgyet. Elképesztő belegondolni, hogy ez a fa már 1406 óta itt áll, vagyis már akkor is létezett, amikor Amerikát még fel sem fedezték. Túlélte a történelmi viharait és 2 súlyos villámcsapást is. Törzse több mint 2 méter átmérőjű. Ma hosszabb táv várt ránk, néhol igencsak bozótos sűrű erdei utakon. Dél körül értük el a Beszterce megyei Zselyket, ezt a hangulatos kis magyar szólványvidéket. Itt egy kis kulturális kitérőt tettünk. Megnéztük a falu gyönyörű unitárius templomát és a helyi falumúzeumot, ahol megelevenedett előttünk a múlt.
Harmadik nap az utolsó felvonás. Ezúttal nagyrészt kényelmes, aszfaltos utakon kanyarogtunk Beszterce felé. Útközben az egyik faluban tartottunk egy kötelező megállót, mert a fiam kiszemelt magának egy szuper játszóteret. Nem, ennyi. Miután a gyerkőc kijátszotta magát, mi meg megpihentünk, készen álltunk, hogy tovább tekerjünk. A harmadik nap végén egy hangulatos antik stílusú szobában szálltunk meg Beszterce óvárosában, ahol az estét a gyertyák fénye tette varázslatossá. Másnap vonatra szálltunk és hazautaztunk. A fiam azóta is erről mesél. Ha kimondja, hogy brum, egyből tudjuk, hogy a túra jár a fejében. Ez a kirándulás egyszerre volt hihetetlenül élményteli és abszolút költségbarát. Mindenkinek melegen ajánlom.